Nézzétek ma a kis Arancsit! Csak nézi a kamera! Ne csak nézed, fiam, ne csak nézed! De miért bíbelődik a tatyumma? Hozod a parra ide! Dr. Krishna! Tai Chi, öcsi! Jaipu Johnny! Szóval itt vagyunk Indiában, az előző részben megérkeztünk Goára, a Good Shepherd fogadóba, ahonnan bejártuk a vidéket, de hamar tovább álltunk, mégpedig egy fergeteges taxizással. Így igen gyorsan és olcsón eljutottunk Palolem Beachre, ahol tehenekkel, kiskutyákkal, égetéssel, zenéléssel, tácsízással, sörözéssel, lézerkordással, robogózással, fáramászással, kirándulással, vízesésben fürödtünk, gyönyörű tájak, vicces helyeken evés, rák, szeleburdi, idéglenes, vasi, csopping, csónak, urcibálás, kibele, baba, bimbó, sok idő eltelt, a Dunai srácok megcsinálják a szart is! Ez itt a harmadik rész, de lesz negyedik, ötödik, ne tántorítson el az idő, mert az idő relatív! Elmegyünk Kokornára. Hiányzik már a jó Dunai levegő. Újra vonatra száll Artúr, Ede és Gergő. Felváltva olvassuk a Robinson Crusoe-t, hogy hangolódjunk erre az utazós témára. Nézd már, itt a vonat. A vonat begördült, és mi felszálltunk rá. Segítek Artúrnak felrakni a cuccait, mert jól nevelt fiú vagyok. Az ablakból árusok riogatják a jó népet, és indiai csájtejával kínálgatnak minket. A vonatról a táj megunhatatlan. Gergő is előszeretettel nézi, gondolataiba nyújtunk most betekintést. Templom. Egyes kultúrák szerint a vonatozás az egy neutrális én-valumba betekintés. Angol eredetű szó, train, vagyis én. Training on the train in. Önmagamba betekintek, miközben képzem a belső énem vonatkozásait. Miután leszálltunk, azonnal fogtunk egy riksát, és dalalászva haladtunk tovább. Anitától, Artúr szülőanyjától kaptunk egy fülest, miszerint Kudri Beach-et érdemes megnézni. Egy negyedórás lépcsőzéssel lehet megközelíteni a helyszínt. Mint friss Indiába érkezők, mindenre azt hisszük, hogy arany, ami fénylik. Pedig ez csak egy béka. Szentendrén is van. Csirkét is láttunk, meg pincebogarat. Mondjuk ez jó nagy darab volt. Hello, pincebogár! Nem bántunk. Haverok vagyunk, haverok vagyunk, haverok vagyunk. A majmok szokás szerint be vannak sózva. Ezt nézzétek már! Mi van? Hoppá, azt már kivágjuk. Patakkal borított az ösvény, melyen járok. Tengernek partját, s furcsa jeleket látok. Ki***a gyönyörű. Erdő sokaság, bolygókárpit. Mindenkit befogad, de nem akárkit. Színály! Nyergez, paripám! Köszönök neked mindent, nagyikám. Ugye emlékeztek, hogy a jó öreg Tóth Ricsi bácsi mit mondott? Végignéztük az összes szállást a parton, és a lehető legjobb döntést hoztuk. A víztől 50 méterre egy éttermen áthaladva 600 rupia egy ilyen kis faviskó, és még lakótárs is járt hozzá. Nagyon gagyi lakatot kaptunk, de szerencsére Gergő hozott egy professzionálisat. Ezt mindenkinek ajánljuk. Szóval lemegyünk a városba enni, mert a szálláson sajnos drága a kaja, ami érthető, mivel hogy autóval megközelíthetetlen ez a parti apartman. A közeli városban nézelődtünk a boltokban. Találtunk zsákos babókat, meg kupacos kókuszt az italos bódék mellett, ugye. Barátkoztunk a kutyával, meg a cicával a zöldségesnél. A városban van egy út, ami nem Rómába vezet, de mégis szinte mindenki ezt használja, mert ez visz a főút felé.
Ennek ellenére annyira szét van csesznyézve, hogy a riksás kedvesen megkér minket, szálljunk már le, amíg átverekedi magát a kőrengetegen. Hol van ilyenkor a polgármester? El kellett gondolkoznunk azon, hogy felhagyjunk a turistabarát fogadókkal. Most már kezdjünk el enni igazi, autentikus, cucykos helyeken! Az árak így érezhetően lecsökkentek. Sokszor az étlapról találomra rendelve kíváncsian vártuk, milyen furcsaságok kerülnek az asztalkánkra. Ám minden étel rendelkezik az alap indiai bukkéval. De csípős. Öcsém! Amint látjátok, rendesen belecsaptunk az indiai curry-svág a lecsóba. De a higiéniára azért így is figyelünk. Bemutatjuk a fertőzésmentes, ivás ősi technikáját. Hogy eszik? Biztos van erre valami speckómú. A felgyülemlett szemét országszerte nagy probléma, nyilvános kukát az utcákon nagyon ritkán látni. Az eldobált hulladékot kupacokba gyűjtik és felgyújtják. Messziről hangulatos, közelről büdös. Az indiai boltok überfurák, szinte az összes pici, de tényleg nagyon picik. Itt létünk alatt a legnagyobb, amiben jártunk is csak akkora volt, mint egy kisebb CBA. Sokszínű a választék. A termékek nagyon kicsi adagokra vannak osztva, ennek megfelelően olcsóak is. De mindenben van curry. Rendesen kiver a víz. Elveszünk videóra, hogy nem mutatjuk a családnak, hogy milyen szép. Ja, azt is itt kéne a városban, nem? Autentikus helyek vannak. Your shop? How are you, brother? Yeah. Yeah, we are want to check the guitars. Mutasd. Welcome to my friend. How are you? I'm very well. Sit your chair, man. Ez amúgy jó kis gityó. There is so much. Give me no, you know for me. Photo, friend. We will happy. I give you also bag. Bag is 300 rupees for free, friend. Ez nem Yeah, I take the bag for 200. Okay. Végül Ede beruházott a gitárra. Teljesen oké, le van tesztelve. Ennek örömére bevásároltunk 40 darab cukorkát az esti gitáros ünnepségre. Elégedett vagyok, ami azt illeti árérték arányban megfelelő. És sétát teszek a parton inkább. Egyedül? Persze. Szeretnénk egy-két szót ejteni erről a csodálatos tengerpartról. 11 rendkívül szuperfantasztikus királynapot töltöttünk ezen a helyen. Make me feel fine. Tiny bubbles make me warm all over. A kicsi paradicsomfogadó, ahol mindig szól a táridó, remek bemelegítés a ránk váró kalandokra. Fehér homok, szeméttől rostos, kedves víz, lelkes nyakláncárusok és frisbee a naplebentében. Frisbeezik a parton! Mi kell még a 3 jó madárnak? Tiny bubbles in the wine. Mit viaszkodnak ezek itt, he? Nem szabad verekedni. Make me feel fine. Tiny bubbles make me warm all over. We're free and Tisztázzunk valamit. Már nem vagyunk Indiában, azért nem akkor, és ott vágtuk tovább az epizódok lecsós vegyületét, mert túl sok időt vett igénybe, ami a kaland rovására ment. Most már itt vagyunk Szentendrén, és éljük a mindennapi életünket. Munka, család, gyerekek, szórakozás, hitélet, kultúra, sport, szelet. Reméljük tetszett ez a rész. Jó sokáig tartott megvágni, mert közben nagyon sokat szívtunk a Covid miatt.
A következő részben Artur átmegy állatba, amíg otthon a Duna ki van áradva. Edden lebetegszik, megyünk a kórházba, rejtett kamerával, nyomatjuk stikába. Dobogózgatások a környéken, haver a Gergő itt megy egy kört éppen. Tartsatok velünk a kövi epizódba, Dunai srácok indiai módban.